Dadus karácsonyra. Átlagos decemberi időjárásra és 13 fokos csúcshőmérsékletre számíthatunk egész Kaliforniában. Üzleti híreink. Jövő héten már karácsony, és a kereskedők az elmúlt évhez képest 50%-os növekedésről számolnak be, ami a... Anya, nem találom a rózsaszín hajcsatomat. Hol a hajcsatom? A rózsaszín hajcsatom. Tegnap miután hazajöttél a suliból, a rózsaszínt mindig elveszíted. Ma viseld a kéket. A kék a múlt héten volt rajta. Akkor legyen a fodros. Milyen fodros? A fodros rózsaszín. Az már nem menő. Akkor maradjon így a hajad, leengedve is jól áll, csak fésült hátra. Tedd a füled mögé. Ezt csak úgy mondod. Felveszem a hajpántomat. Anya, hol van a másik cipőm? Jézusom. Gyerekek, mars a számítógép elől, el ne késsetek a téli szünet előtti utolsó napon. Hol van a telefon? Halló? Szia, drágám! A gyerekek? Hát, kis angyalok, mint mindig. Anya! Éppen telefonon beszélek apátokkal. Mikor indulunk már? Szóval, gondolkodtál már azon, amiről beszéltünk? Hogy felvegyünk egy dadust? Nem is tudod, hogy milyen nehéz velük nélküled, Karl, és rám férne a segítség. Apropó, mi újság a New York irodában? Ellie Leeds. Jó reggelt, Mr. Halligan. A Danny Doner csokoládé reklám. Ne aggódjon, mindent kézben tartok. Hallottad? Danny Doner új reklámügynökséget keres. Igen, teljesen új arculatot akar. Igen, egész éjjel a statisztikákat bújtam, és biztos vagyok benne, hogy Mr. Doner kapva kap az ajánlatunkon. Persze, Justin csapata most is új ötleteken dolgozik. Figyelj, Karl, ha ezt megcsipnénk, az kihúzna minket a gödörből. Várj csak, reggeli! Hülye lenne nem szerződni a Halligan reklámügynökséggel. Oké, nem mindennel megbirkózom. Ott találkozunk. Viszlát! Komolyan? Akkor még karácsonyra sem tudsz hazajönni? Anya, Jonas lehúzta a WC-n a hajcsatomat. Nem is a hajcsatját húztam le, hanem a hajkefét. Én meg lehúzom az akcióhős figuráját. Igen, Nem, persze, megértelek szívem, teljesen, én csak... Hívj fel, ha tényleg át tudtad gondolni, jó? Tartsd egy kicsit. Melyik WC-n? Jackie, Jonas, nem láttátok a táskáimat? Köszi. Én is szeretlek. Jól van. Akkor mehetünk? Hol a hátizsákod? Gyere már. Parancsoljon. Hallgatom. Mr. Donner, tudjuk, hogy elégedetlen a mostani reklámügynökségével, és köszönjük, hogy időt szánt ránk és ide fáradt. A Halligan reklámügynökség a legjobb választás lesz a cégének. Jó, folytassa.
Rendben. Hadd mutassam be a munkatársamat, Eli Leeds-t. Vegye át, kérem. Ha szerződést köt velünk, akkor nem csak egy reklámügynökséggel szerződik. Kap egy különleges csapatot is, amely a termékei köré szerveződik. A profi szakemberekből álló csapat napi 24 órában kreatív ötletekkel áll elő egyetlen cél érdekében, hogy növelje a piac legkiválóbb csokoládé márkájának eladásait. Mert a Doner csokoládé nem csak a csokoládéról szól, hanem az életről is. Születésnap. Az első gyermek születése. A szülők aranylakodalma. És természetesen az esküvő. Esküvő? Az én esküvőm? Az én esküvőm? Baj van az esküvővel? Mr. Donner, ha esetleg megbeszélhetjük... Értékelem a vendégszeretetüket, de azt hiszem, keresek egy másik ügynökséget. Kérem, Mr. Donner. Az én esküvőm. Nem muszáj az esküvő, hagyjuk az esküvőt, nem erőltetem. Talán csak időt kér, hogy átgondolja. Beszélhetnénk? Honnan tudtam volna, hogy faképnél hagyták? Nem olvasol címlapokat? Donner arája meglépett. Jézusom, még csak rá se googliztál. 10 év munka, és ez a hála érte. Jobban utána kellett volna néznem, vagy bedobni a szokásos karácsonyi témát. Steve-em, kreatív zseni vagy. Biztosan találsz másik állást. Amikor válság van, fizetetlen gyakornoki állások sincsenek. Szerintem fel sem fogod, milyen súlyos a helyzetem. Dehogy nem, idén nem kapok tőled semmit karácsonyra, pedig már megvettem az ajándékodat. Tényleg? Wellness belépőjegy. Ha nem szerzek sürgősen új munkát, képtelen leszek fizetni a törlesztő részleteket, és a bank elárverezi a házamat, és haza kell költöznöm a szüleimhez, Ohio-ba. Van bármi fogalmad róla, hogy ott most milyen hideg van? Tudom, és bárcsak segíthetnék valahogy. Legszívesebben felvennélek, de a promóciós szerződéseink gyengén muzsikálnak. Bárcsak? Talán mégis van valami. Az unokatesód nem Samantha Rylandnek dolgozik? A könyvelője? Jaj, nem, azt hiszem, ez nem jó ötlet. Összehozhatnál egy interjút. Azt mondják, nagyok az elvárásai. Ma ő a reklámipar egyik legjobbja. Értékelni fogja a tehetségemet. És ha nem sikerül, az unokatesom ki fog nyírni. Kétségbe vagyok esve. Árverezés, Ohio, rémlik? Csak egy interjú, csak ennyit kérek. A többit bízd rám. Rendben. Jól van, felhívom, amint itt végeztem. Imádlak. Most fel a fejjel, itt egy Danny Donner-féle cukorpálca. Áruló. Egy új üzenet. Jó napot! Mr. Thompson vagyok az Egyesült Díjbeszedőtől. Már harmadszor próbálom hívni, hogy hivatalosan értesítsem megnövekedett hátralékáról. Kérem, haladéktalanul keressen. Halló, Eli? Mondd, hogy jó híred van. Tony beszélt Samanthával, és már is fogad téged. Köszönöm, köszönöm. Cukorpálcát? Danny Donner csokoládé. Szóval interjúd lesz holnap reggel 9-kor a Rayland ügynökségen. Ez tökéletes. És mi a pozíció? Tony nem mondta, csak azt, hogy minél előbb be akarja töltetni az állást. Nagyon köszönöm, megmentetted az életemet. A többi már rajtad múlik. Sok szerencsét. Ó, cukorpálcát? Danny Donner csokoládé. Vásároljon is! Jó reggelt, Eli Leeds, 9-re vár Samantha Ryland. Igen, foglaljon helyet, mindjárt itt lesz. Megkínálhatom málnás fánkkal? Nem, köszönöm, allergiás vagyok a málnára. Értem. Jaj. Annyira sajnálom.
Semmi baj. Van valami az... Van biztosításom, ha netán erre gondol. Nem, de van valami az állán. Segítek? Justin, várnak a konferenciateremben. Már is megyek. Így jó? Igen. Jó. Mennem. Tessék, ezek az új üzenetek, és ő ott Eli Leeds, akit 9-re várt. Ja, 10 perccel előbb jött. A pontosság ma erény. Üdvözlöm, Samantha Ryland. Eli Leeds. Nagyszerű, kövesen. Ne kapcsoljon senkit. Kivéve Donnert. Hadd mondjam el, hogy óriási megtiszteltetés, hogy végre találkozhatok önnel. Eszméletlen, amit kihozott a Fiora parfümből. Ja, ázott kutya szaga volt. Igen, Ed Wieland mindig azt mondta. Marketing akkor kell, ha a termék semmit sem ér. Alaposan felkészült. Üljön le. Az ott az eredeti tökföldi baba? Úgy bizony. Ő futtatott be minket, de annak már 1000 éve, amikor a férfiak még férfiak és a reklámok még reklámok voltak. Beszélgessünk. Hogy is hívják? Eli Leeds. Oda is adnám az önéletrajzomat. Tegye el. A referencia sokkal fontosabb a munkában. Tony kezeskedett magáért, csak ez számít. Szóval árulj el, hogy hányadán is áll az állóképességgel. Napi 5 kilométert futok. És Shakespeare-rel? Tudja, az a helyzet, hogy az egyetemen én játszottam a kurtizánt a tévedések vígjátékában. Hiszem, hogy kell némi színpadi véna. Hogy áll a házival? Azt vallom, hogy mindig fel kell készülni. Hoppás. Pillanatokon belül elérhető? Nagyon eltökélt vagyok. Az is érdekelne, hogy képes-e fegyelmezni. Én vezettem a részleget, amikor a főnök szabadságra ment. Remek. Az őszinteség híve vagyok, ezért megmondom az igazat. A férjem már 2 hónapja keleten dolgozik a New York-i irodánk megnyitásán, miközben én itthon reménytelenül próbálok egyszerre anya és apa lenni, és vezetni az egész reklámügynökséget. Arra a kényszerű következtetésre jutottam, hogy segítség kell. Elnézést. Igen? Mr. Donner keresi az egyeset. Köszönöm. Elnézést. Jó napot, Mr. Donner. Susan. A nevem helyesebben Samantha. Susan, 2 hete bölényre vadásztam a hegyekben, és ott kaptam az éves értékesítési jelentést. A 25 év alatt, amióta a semmiből felépítettem a vállalatomat, soha nem volt egyetlen cent veszteségem. Soha. Mostanáig. Tudja, mit tettem? Nem, uram. Földre dobtam a vadászpuskámat, azonnal bezárattam a gyárat, és böngészni kezdtem a telefonkönyvemet a felelőst keresve. Tudja, kit okoltam, Susan? A korábbi reklámügynökségét? Bingo! Megtudtam, hogy a kihelyezett alkalmazottaik termékmintákat osztogatnak korcsolyapályák mellett, Susan! Én valami újat akarok. Valami merészet akarok. Úgy tudom, hogy maguknál csodákra képesek, Susan. Köszönöm, uram, de a nevem még mindig Samantha. És miután találkoztam az idiótákkal a Halligannél, tényleg szeretnék csodát látni, Susan. Hiszek a közös munkákban. Tiszta lappal szeretném kezdeni az új évet, Susan, szóval dönteni akarok még hozzá szentestéig. A Valentin nap már itt van a nyakunkon, az év legnagyobb napja egy csoki gyáros számára. Egy pillanatot sem vesztegethetünk, világos, Susan? Persze. Hajrá! Köszönöm, uram. A Ryland ügynökség nagyon... Uram... Hívja össze a csapatot. 5 perc múlva életbevágó stratégiai ülés. Köszönöm. Sajnálom, hogy ilyen rövidre kell fognom, de ez egy valóban nagy lehetőség. Higgy el, én megértem. Íme ez az ajánlatom. A munkaidő hétfőtől péntekig 8-tól 6 óráig, néha talán 7-ig tart. A hétvégér természetesen túlóra jár. Dollárban? Mit szól hozzá? Mikor kezdhetek? Tökéletes. Tudom, hogy remek dadus lesz. Dadusnak? Eli, esküszöm, semmit sem tudtam róla. Tina, reklámszakember vagyok. Nézd a jó oldalát, szuper fizetés, kihúzod az új évig. Nem vagyok biztos benne, nem tudom, mit csinál egy dadus. Mit kell ezen tudni? Babysitterkedsz, csak több a lóvé. Jaj, nem is tudom. Egy koldus nem válogat. És ki tudja? Talán álláshoz segít a cégnél. Nem is tudom.
Miss Leeds, kérem, jöjjön be. Gyerekek! Megérkezett a dadusatok. Ő itt Miss Leeds. Nagyon örvendek. Te lehetsz, Jackie. Nagyon csinos vagy. Köszönöm, Miss Leeds. Szólítsatok Ellie-nek. És ő a kis Jonas. Örülök, hogy megismerhetem Miss Leeds. Hűha, milyen férfias készfogás, Jonas. Anya szerint egy férfi készfogása legyen olyan erős, mint a jelleme. Jól van, körbevezetném, de értekezletre várnak. Itt a gyerekek napirendje, kötelező és fakultatív programok. Kérem, ne térjen el ettől. Természetesen. Üdv a fedélzeten. Miss Leeds, én betartom a szabályokat. Ezt várom el magától is. Amíg betartja a szabályokat, jól ki fogunk jönni. Szabályok. Értettem. Helyes. Gyerekek, adjatok puszit! Au! Nem szórjuk a bocikat. Légpuszi. Sok sikert! Te nem vagy öreg babysitternek? Én dadus vagyok. Van különbség. Mi a különbség? A pénz. Lazítsatok már, srácok. Jól fogunk szórakozni. Nem is vagy igazi dadus, Ne ugye? utáskodj, persze, hogy az vagyok. Gyere. Jól van, akkor mivel kezdjük a napot? Talán egy vidám fogócskával? Mi ez a fogócska? Ugye viccelsz? Ti még sosem fogócskáztatok? Sosem. Rendben, haladjunk a listával. Joga, Shakespeare, Lendmagos turmix reggelire. Anya proteinport szóra tetejére. A spájzban van. Hozom. Menj, vedd le! Csodjan! Jól van, tudtam én, hogy jól fogunk szórakozni. Tessék. Ti tényleg ilyet esztek? Anya szerint minden sikeres nap csak egy tápláló reggelivel indulhat. Mit szólnátok valamihez, aminek van némi íze? Finom és színes is. Mondjuk palacsinta? Nem lehet. Anya tiltja az ilyesmit. De azért nem volt mindig így. Amikor kisebbek voltunk, minden vasárnap sütött palacsintát, apa is. Apukátok hazajön karácsonyra? Nagyon elfoglalt. A családjára biztosan szakít időt. Régen minden karácsonyt együtt töltöttünk. Kiskoromban. Igen? Nagy partit rendeztünk, meghívtuk a szomszédokat is. Bárcsak megint úgy lenne. Megkérdeztem, de anya nemet mondott. Shakespeare-t szavalni. Anya szerint, aki elsajátítja a jambikus pentameter ritmusát, az mestere az anyanyelvének. És tényleg szoktatok szavalni? Minden nap. Jó móka? Anya szerint a móka akkor jön, ha nyugdíjba mentünk. Ebben az esetben még várhattok vagy 50 évet. Kezdheted. A gyönyörűt szaporítani vágyunk, hogy így örökké rózsáljon a szép, s emlékét, ha hull érettebb virágunk, őrizhesse a zsenge ivadék.
Mennyi van még hátra? Végig kell mennünk még 27 pózon. És az meddig tart? Nem sokáig. Sett per kb. 1 óra. Summa cum laude diplomáztam az ország egyik legjobb egyetemén. Most meg nem vagyok más, mint egy béna babysitter. Nem tudom, hogy meddig bírom még. Emlékeztesselek, hogy az első házadat, amiért annyi éven át dolgoztál, egy pillanat alatt elvehetik, ha nem fizeted a hitelt. Nem érted, ezek a gyerekek olyan elnyomásban élnek. Szuper! Ehhez nagyon értesz. Szabadítsd fel őket. Érd el, hogy megnyíljanak. És ne felledd, hogy a főnököd az egyik legnagyobb név a reklám szakmában. Igazad van. Ráadásul egy kis jogába nem halsz bele. Segít ellazítani. Én a pörgést szeretem. Uram, itt az arany, amiért küldött. Nicsak, átügyesítette az öreg Ádám képmását. Várj csak! Félrement a pentameterem. Ez színdarab, igaz? Igen. Akkor színdarabként adjuk elő. Hol van a díszlet és a kellékek? Hogy érted? Készen álltok? Igen. A klasszikus fordulattal a szerepcserével kezdjük. Kövessetek! Jó van. A szirakúzai Drómió összetéveszti az urát annak ikertestvérével. Jackie, a te feladatod átadni ezt az aranypénzt Jonasnak. Könnyenek tűnik. De itt jön a csapda. Megpróbállak feltartóztatni, én vagyok a kurtizán, onnan lentről indulj. Jonas, te ide fent maradsz. Jól van. Ezek a kardjaitok. Jackie, utánam! Készen állsz? Igen. Kezdjük! Uram, itt az arany, amiért küldött. Nicsak, átügyesítette az öreg Ádám képmását. Mi ez az arany? És miféle öreg Ádám? Nem az, aki a paradicsomot őrizte, hanem az, aki a börtönt őrzi. Aki bivajbőrben jár, és levettek a tékozló fiúnak! Ki úgy jött maga után, mint a rontó angyal, és kiparancsolta a szabadságot! Nem értem, hogy mit beszélsz. Nem? Miért? Pedig összhangja van annak, uram, mint a nagybögőnek a bivajbőrtokban. Ez a pasas az, aki a megfáradt vándorokat leülteti és elszállásolja. Ő az uram, aki megszánja a legatyásodottakat, és csinos öltözéket ad rájuk. Aki megtartóztatja a lándzsáját, hogy aztán letartóztasson a buzogányával. Itt jön a kurtizán! Itt az aranypénz! Na hát, a kedves Antifólus, lám megtalálta már az ékszerészt. Ez az a lánc, amit ígért ebédkor? Ellenfeledre lelked, kurtizán! Na, ezt nevezem én Shakespeare-nek. Tetszik, ez annyira jó volt! Írtó klassz volt! Shakespeare kipipálva? Jóga következik. Jobb ötletem van. Most mit csinálunk? Most a jóga van előírva. Azt mondjátok, hogy inkább jogáznátok egy ilyen szép napon? Gyertek csak utánam. Szerintem anya nem engedni. Készen álltok? Csináljátok, amit én. Még egyszer! Jól van. Kezdhetjük? Azért, aki először ér le. Hol kedvetek énekelni?
Száncsengő? Jó. Hulla-hó, minden hófehér. Száncsengő, ma vígan szól, mert itt van. Beszélhetnénk egy percre? Gyerekek, talpra! Nyomás, kezet mosni. Tudja, nem igazán volt időm rendet tenni a Shakespeare szavalás után. Miss Leeds, ezt egyszerűen nem értem. Nyomatékosan arra kértem, hogy tartsa be a szabályokat. Azt tettem. Shakespeare a listán volt. De az egyetlen szóval sem volt a listán, hogy közben csatateret csinál a házamból. Ne haragudj, anya. Az én ötletem volt. Többé nem fordul elő. Soha többé. Azt hiszem, kissé túlzásba estünk. Az nem kifejezés. Igen? Rendben. Vissza kell mennem az irodába néhány órára, addig itt marad. Persze. És ajánlom, gyerekek, hogy a házunk csillogjon, ragyogjon, mire hazaérek. Köszönöm, hogy fedeztetek. Semmiség. Élveztük. Nagyon élveztük. Jól van, srácok. Most mesélek. És nagyon jó mese jön. Karácsonyi történet. De előre szólok, hogy egy kicsit rémisztő lesz. Ki fogjuk bírni, hiszen mind felnőttek vagyunk. Kivéve Jonast. Te sem vagy felnőtt, csak próbálsz úgy viselkedni. Hallottátok már a karácsonyi kísértet legendáját? Karácsonyi kísértet? Nem. A karácsonyi kísértet évente egyszer jön elő, hogy ráijesszen a gyerekekre, akik nem fogadnak szót a szüleiknek, vagy a dadusuknak. A gyerekek annyira féltek tőle, hogy kitaláltak egy varázsigét, ami elűzi a kísértetet. Ez pedig így szól. Karácsony éjjelén betoppan, hangjától megrettennek nyomban. Magas, cingár alak, bőre pikkelyes, ami láttán sikoltozik minden kisgyerek. Elszorul mindnek a torka, fekete a kísértett szeme, üreges az arca. Bú! De ha jók voltatok, nem kell félnetek. Terjesszétek a jót, az örömöt, a szeretetet. Nem is volt ijesztő, tök buta mese. A helyedben vigyáznék, hogy mit mondok. Mindjárt itt a karácsony, és lehet, hogy a kísértet meglátogat. Szerintem ezt a szülők találták ki, hogy a gyerekek jól viselkedjenek. Egész biztos vagy benne? Mit írsz, Jonas? Listát a Mikulásnak. A helyedben nem reménykednék. És ha Ellie-nek igaza van, megkérem a Mikulást, hozza haza apát karácsonyra. Mit tudhat Ellie? Ő csak egy dadus. Én nagyon kedvelem őt. Én is kedvelem. Emlékeztet arra, amilyen anya volt régen. Talán ő majd elvisz a Mikuláshoz. Erre ne számíts. Akkor hogy tudja meg, hogy mit szeretnék karácsonyra? Te is hallottad? Ez talán a karácsonyi kísértet? Ne jezd itt a gyávanyulat, nem is létezik a karácsonyi kísértet. Most megvagytok? Nem is féltem, végig csak úgy tettem, Jonas viszont be volt rezelve. Nem, ez nem is igaz. Nem baj az, ha féltek. A legjobbakkal is megesik. Anya szerint az erős nők sosem félnek. Szerintem viszont nem baj, ha félsz, amíg a bátorságot győzedelmeskedik felette. Gyertek, együnk kekszet tejjel. Hová megyünk? Nézzetek oda! Hogy a túróba szerveztél ide? A Mikulás mobilozik. A Mikulásnak nem kell mobiltelefon. Varázslattal telefonál. Ő nem az igazi Mikulás. Igen. Jól mondjátok, nem lehet, mert az igazi kekszet süt a Manóival az északi sarkon. Ha a Mikulás olyan varázslatos, minek neki segítség? Igaz. Nem tudom, menjünk oda. Jó, majd hívlak. Ho-ho-ho! Szia!
Boldog karácsonyt! Milyen ajándékot szeretnél? Számítógépet. Számítógépet? Tyűha! Komoly kívánság. Nagyon jónak kell lenned, hogy teljesüljön. Igen. Jól van, Szia. édesem, menj csak. Boldog karácsonyt! Ho-ho-ho, szervusz, szia! Ó, vagy mégsem, ho-ho-ho! Sajnálom. Szia, drágám! Édes Istenem, mit szeretnél karácsonyra? Nyuszit. Egy nyuszit? Hűha! Nagyon jónak kell lenned, hogy teljesüljön. Rendben van, nagyon jó. No lám, hogy hívnak titeket? Én Jackie vagyok, ő meg Jonas. Szervusztok, Jackie és Jonas. Milyen ajándékot szeretnétek? Te mondd meg. Azt, hogy apa hazajöjjön karácsonyra. Hogy apa hazajöjjön, majd meglátjuk, hogy mit tehetünk, rendben? És valami mást, mondjuk egy játékot? Ha? Szeretnénk egy kiskutyát. Igen, egy kiskutyát. Egy kiskutyát? Jól van. Mit szólnátok viszont most egy könyvhöz? Jó lesz? Köszönjük, Mikulás. Igen. Jól van. Köszönjük, Mikulás. Te. Jó Elölted a derekad? Jól van. Itt nem adnak lemmagot. Se zapkását. Se kecsketejet. Semmi vész. Ma kipróbálunk valami újat. De kell a lenmag az omega-3 és a rostok miatt. A ló eszik lenmagot. Te ló vagy? Nem. Hány éves vagy egyébként? 12. Egyél úgy, mint egy 12 éves. Jó reggelt, mit hozhatok? 3 adag palacsintát és 3 nagy pohár forró csokit. Azonnal. Ja, és extra porcukorral. Vettem. De ez tele van zsírral és cukorral. Úgy van. Mikor ettetek utoljára palacsintát? Nem emlékszem. Akkor legfőbb ideje. Egy kis zsír és cukor nem árt senkinek, és ahogy a nagyapám mondogatta, a mértékletesség az élet titka. Ó! A mobilotok. Apátok hív. Szia, apa! Sziasztok! Hogy vannak a törpikéim? Jól. Mit csináltok? Reggelizünk Miss Leeds-el. Ki az a Miss Leeds? Az új dadusunk. Dadusotok? Nem hittem volna, hogy anyátok komolyan gondolja. Boldog karácsonyt, Miss Leeds! Hello, Mr. Ryland, a gyerekek jó kezekben vannak. Hazajössz karácsonyra? Kicsim, nagyon szeretnék, de még javában tárgyalok egy nagy ügyféllel, akit jó lenne megszerezni. De jön a karácsony! Tudom, megteszem, ami tőlem telik. Kár, mehetünk? Most mennem kell. Nagyon szeretlek titeket. Pusziljátok meg anyátokat helyettem. Szeretünk, apa. Szia. Jó, sziasztok. Ennyit a Mikulásról. Tudjátok mit? Anyukátok irodája csak egy saroknyira van. Még sosem voltunk anya munkahelyén. Soha. Nem bírja, ha a munka keveredik a magánélettel. Van egy ötletem. Ez az öné. Ez a tied. Ez pedig a tied. Jó étvágyat. Köszönjük. Na tessék, ezt hívom én reggelinek. Egyetértek. Anyának egy szót se. Jó napot! Ó, be kellett volna jelentkezniük, egész nap megbeszélése lesz. Szerintem nem túl jó ötlet. Dehogy nem, srácok. Ó, tudják mit? Szerintem az ő lépteit hallom. Anya! Ó, milyen kellemes meglepetés. Mivel még nem jártak a munkahelyén, gondoltam, ha már itt van a téli szünet. Hát azért az jobb lett volna, ha előtte ide szól telefonon. Annyit beszélnek a munkájáról, és szeretnék egy pár percre látni, hogy mivel foglalkozik az anyukájuk. Rendben. Akkor hadd vigyem a leendő kis osztályvezetőimet a kulisszák mögé. Kérem, ne kapcsoljon senkit a következő 20 percben, és elérték, így van egy kávét. Rendben. Gyertek szépen. Bizonyára ez az én szerencsenapom. Jó napot, a málnás fánkos fickó. Igen, de egyébként úgy ismernek Justin LaRose. Ellie Leeds, akit úgy ismernek, hogy Ellie Leeds. Sok a dolga? Én éppen idehoztam néhány tollat, meg papírt és pár ajánlatot. Mert én meg épp kávézni indultam. Velem tartana?
Most? Igen. Én nem is tudom, mert itt kell várnom. Samanthára? Igen, Samanthára. Én, ha jobban belegondolok, van 20 percem az újabb napi rendi pontig. Ez remek. Fogadd a hívásaimat, 20 perc múlva jövök. Mit hozhatok maguknak? Legyen 2 espresszó és 2 csokoládés fánk. Jó. Köszönjük. Pontosan mit is dolgozol Samanthának? Tanácsadó vagyok, szabadúszó tanácsadó. Mondjuk úgy, hogy a 2 legfontosabb vagyontárgyáért felelek. Ejha, azért furcsa, mert sosem látlak az irodaházban. Mert leginkább Carlnál vagyok a New York-i iroda miatt. Carl? Hogy van? Jól, éppen azt tervezte, hogy megpróbál hazajönni az ünnepekre, de rendkívül elfoglalt. És neked vannak terveid az ünnepekre? Tulajdonképpen meg akartam látogatni a szüleimet Ohio-ban, de úgy tűnik szintén dolgoznom kell. Köszönöm. Szívesen. És te mit tervezel az ünnepekre? Köszönöm. Haza akartam menni New Jerseybe a családomhoz, de nem, szabadságról szó sem lehet. Nyílbe kell ütni a Donner szerződést. Még a fenyőt sem vettem meg. Én is szeretnék igazi fát. A gyerekkori karácsonyokat idézi fel. Tudod, sosincs időm vele foglalkozni, marad a műfenyő. Az anyám sosem engedte, hogy igazi fánk legyen, mert tele lesz a lakás fenyőtűvel, aféle takarításmániás volt. Ismerősen hangzik. Amióta elköltöztem, mindig igazi fát veszek, csak az a baj, hogy mindig rosszul választok. A tavalyi 1 hét alatt elszáradt. Talán segíthetne neked valaki, hogy jó fát válasz. Holnap este ráérek, együtt vacsorázhatnánk, és elmehetnénk fenyőfát venni, vagy csak fenyőfát venni. Van egy kis bökkenő, hogy Samantha nem nagyon szereti, ha az alkalmazottai az irodán kívül is találkozgatnak, szóval... Igen, persze. Szóval ez szigorúan maradjon köztünk. Erre mérget vehetsz? Jól van. Emlékszem magára, második kör a palacsinták után. Hadd mondjam el, hogy a gyerekei a legaranyosabbak, akiket valaha láttam, és annyira jól neveltek. Köszönöm. Gyerekek? Van 2 gyereked? Nincs, csak nagy a családom sok gyerekkel, és kisegítek. Imádják a palacsintát. Ez kedves. Ajjaj, lekésem a találkozót, mennem kell. Jól van. De várj, akkor holnap? Áll a randi. Vagy a fa. Érted, hogy értem? Uram, milyen fenyőfát szeretne? Nem fát, Hanuka bokrot. Jó, van egy ötletem. Keresünk egy kis fát, felfordítjuk, mint a pörgettyűt, és vágunk egy kicsit az aljából. Kissé szentségtörés, de tetszik az ötlete. Keresünk egy nagy fát, és lenyiszhatunk a tetejéből. Mit szólsz ehhez? Az túl vékony, vegetáriánus fa. Neked egy erős húsevő kell. Jó, akkor ez? Túl erős. A tűrevelek illata, legkedvesebb emlékem. Nekem a korcsolyázás. A szüleimmel mindig kimentünk a tóra korcsolyázni. Tényleg? Igen. Mi is? Tényleg? Igen. Na várj csak. Szerintem ezt válaszd. Magas, sötét és jóképű, akárcsak te. Megvéve. És most? Tudod, el akartam mondani a vacsoránál, de nem volt merszem. Gyönyörű vagy ma este. Köszönöm. Oké, menjünk. Mi lesz a fával? Majd holnap. Mindig kimentetek a tóra, mi? Szerintem túl szoros a korcsolyacipő, vagy mi? Persze. Na, hadd segítsek.
Ezt nem hiszem el. Milyen helyes páros. Maradj a nyomomban. Ha lennének olyan kedvesek, hogy szakítanak rám néhány percet, kóstolót kaphatnak a világ egyik legfinomabb csokoládéjából. Köszönjük. Köszönjük. Szívesen. Most megörökíthetném a pillanatot? Maga mit is csinál itt egészen pontosan? Termékkihelyezés, a promóció része. E-mailben elküldöm a megörökített pillanatot, és sosem felejtik el a Danny Doner csokoládét. Értem. Na várjunk, a mobiljával fényképezni? Mivel lemerült a fényképezőgép aksia, ezt vetem be rendben? Kicsit közelebb, még közelebb. Mondják Danny Doner. Danny Doner. Tökéletes. Jól van, köszönöm. Mi köszönjük. El se kérte az e-mail címünket. Ja, biztosan elfelejtette. De furcsa. Ez a kis csoki. Ez nem enged haza az ünnepekre. Igen, jól tudom. Ne arra. Vedd fel. Halló? Szia, Ali! Igen, én vagyok. Szia, Ali, Jackie vagyok. Anya velünk üzeni, hogy reggel megbeszélése lesz, és azt kéri, hogy egy órával előbb gyere. A 11 óra időpont megfelel? Anya azt akarja, hogy plusz egy órát jogázzunk, de fogocskázunk, ugye? Azt hiszem, hogy megoldható. Jól van. Szia! Engedj ide! Rendben? Rendben. Akkor hol is tartottunk? Bocsánat. Vedd csak fel. Halló! Szia, Samantha! Igen, épp a reklámon dolgozom. Aha, jó, rendben. Ott leszek. Mennem kell. Doner 24-ig dönteni akar, így holnap kora reggel értekezlet lesz. Megértem, sok a dolgod. Megismételhetnénk. Folytasd. Nem, mondd csak, randira akartál hívni. Nem is igaz. De igen, úgy hangzott. Verseny a kijáratig? Benne vagyok. Hé, ez nem fair. Hé! Érdekes. Régóta ismerlek, de még soha nem volt igazi fenyőfád. Mi lett azzal, hogy nincsen időd igazi fára? Nem tudom. Csak kedvet kaptam hozzá. Persze. Nagyon úgy tűnik, hogy valaki belezúgott Mr. Reklámgurúba. Ugyan már. Komolyan? Végül is olyan helyes pasi és vicces. Hallod magad? Te tényleg belehavarodtál a fickóba. Meg lehet, elvégre. Annyi minden közös van bennünk a magánéletben, a munkában. Nem is tudja, hogy dadus vagy. Nem igazán. Mi az, hogy nem igazán? Hát talán azt mondtam neki, hogy tanácsadóként dolgozom Samanthánál. Nem hazudhatsz a fickónak, pláne ha kedveled. Nem hazudok. Ha jobban belegondolsz, a tanácsadója vagyok. Ha jobban belegondolok, dadus vagy. Előbb-utóbb el kell mondanod. Előbb-utóbb. Magas beosztású szakember. Nem tudom, hogy fogadná. Szerintem önmagadért kedvel, és nem a munkádért. Tudod mit? Igazad van. Akkor elmondod neki? Elfogom. Csak könnyebb lenne, ha visszakapnám a régi állásom, vagy valami hasonlót. Ugye? Ezt ide. Ezt oda. Ó, Eli, jöjjön csak. Már is adom a fizetési csekét. Itt is van. Köszönöm. Én köszönöm. Én nagyon köszönöm mindent, amit tesz. Így több időm jut a munkámra koncentrálni, és ez most nagyon fontos, mert nehéz idők járnak. Tudja, év vége van, és igyekszem tető alá hozni egy nagy megbízást. Igazából éppen erről szeretnék beszélni önnel. Miről is? Hogy lenne lehetőségem a reklámügynökségnél dolgozni. Miért érdekli ez?
Mert summa cum laude végeztem az egyetemen, 10 év tapasztalatom van, és úgy érzem, hogy érdemben erősíteni tudnám a csapatát. Ha adna egy esélyt, akkor biztos vagyok benne, Nézd, Ellie, van egy szabály, amit sosem szegek meg. Nem keverem a munkát a magánélettel. Soha. Sajnálom. Értem. Hadd adjak egy jó tanácsot. A reklámszakma kész bolondok háza. Maga nem való oda. Maradjon csak dadus, olyan jól csinálja. Remek. Ha már itt tartunk, péntek este túlóráznia kellene. Aznap van az éves vállalati karácsonyi buli. És a férjemmel mindig arra törekszünk, hogy ilyenkor az egész család ott legyen. Óriási segítség lenne, ha elhozná a gyerekeket, és vigyázna rájuk, mert elfoglalt leszek. És az egész személyzet ott lesz. Az egész személyzet? Reggel találkozunk. Minden üzenet lejátszása. Jó napot! Gerard Maldoni vagyok a hitelintézettől. Ellie Lee-t keresem, hogy figyelmeztessem, hogy a... Szia, Ellie, Justin! Olyan gyorsan elszaladtál ma, hogy arra gondoltam, reggel egy kávé mellett folytathatnánk a beszélgetést. Mi a kedvenc karácsonyi meséd? A fenyőfa. Ismered? Állt az erdőben egy szép, sudár kis Jó fenyőfa. helye volt, nap is érte. Te is kívülről fújod? Igen, apa minden szentestén felolvasta. A kandalló mellett, pizsamában hallgattuk. Igen, az első mesék egyike volt, amit önállóan olvastam. A fenyőfa, írta Hans Christian Andersen. Én még sosem találkoztam hozzád fogható lánnyal, és nem értem, hogy lehetsz ilyen. Tökéletes. Justin, én el akarok mondani valamit. Nem voltam teljesen őszinte veled. Mert csak kihasználsz, hogy ilyen sármos és őrülten jóképű vagyok. Csak őrülten jóképű vagy? Tudom. Bocs, fel kell vennem. Samantha az... Szia! Donner eljön. Jó, oké. Le kell nyűgözned. Jó. Ide tudsz jönni? Már is megyek. Ezt nem fogod elhinni. Sürgős megbeszélést hívott össze. Mennem kell. Tudnék segíteni bármiben a Donner ügyletnél? Ha csak nem tudsz varázsolni és előállni valami nagyszabásúval, akkor... Ismerek pár varázsigét. Tényleg? Érdekes. Lehet, hogy szabadon foglak. Később hívlak. Oké. Jó reggelt, Samantha. Ellie, azonnal jöjjön a házba. Már is megyek. Mikulás, hogy találod meg? Hello, Jackie, Jonas! Csak én vagyok, Ellie! Rontottad el a karácsonyt! Ettől most aztán megértem. Ebből elég, rezes banda! Most már meguntam, hogy minden évben rosszalkodtam. Carl Ryland e-mail címe. Halló? Ellie, nézze, a munkatársam Jatella Rose mindjárt ott lesz. Elhoz egy dossziét. Engedje be. Természetesen. A hálószobában van. Köszönöm. Lézersugár, ugráló nyalóka, ez az! Meneküljünk el a szánkóval! Táltos! Justin! Szia! Remélem nem zavarlak. Egyáltalán nem. Mi újság? Csak arra gondoltam, lenne kedved átjönni este. Kárpótolnálak, amiért le kellett lépnem. Nézhetnénk régi karácsonyi filmet, ehetnénk cukorpálcát. Remekül hangzik. Akkor este. Rendben, várlak. Jól van. Most megvagytok! Azt csak hiszed, Méla Mikulás!
El kell bújnom. Miért? Később mindent megmagyarázok. Tudom, nehéz ajtó. Csak ne áruld el, hogy itt vagyok. Oké. Danny Donner kampány. Az esküvőnél is jobb. Szia, Samantha! Nincs meg a dosszi. Hogy érted, hogy nincs meg? Ott kell lennie, keresd. Igen, kerestem. Az ágy jobb oldalán. Szemből ez a jobb oldal. A másik oldalán? Jó, nézem a másik oldalt. Nézem. Várj. Itt vagyok. Megvan, már is viszem. Elment? Igen. Beavatlak titeket egy titokba, rendben? Justin és én együtt járunk. Fú, ez undi! Helyes fiú. Nagyon. De ígérjétek meg, hogy nem szóltok anyának. Miért? Elég bonyolult, mert mindketten anyukátoknak dolgozunk. Aféle összeférhetetlenség. Csak ígérjétek meg nekem. Megígérjük. Jackie? De miért nem mondod meg neki, hogy dadus vagy? Mert most még nem lehet. Attól félsz, hogy dobni fog? Hazudni rossz dolog? Ez inkább apró füllentés. Anya szerint nem létezik apró füllentés. A Mikulás első helyen vés fel a rosszak listájára. A Mikulás megérti. Kértek egy kis fagyit? Te vagy a fogó! Nem én! Eli, pislogtál! Táncoljunk! Eli! Mi a baj? Hogy érted? Nyomaszt valami, rád van írva. Justin miatt? Nem. Csak Justin és az anyukátok nagyon fontos megbeszélésre készül, és azt akarom, hogy minden jól sikerüljön. Segíts nekik! Bár megtehetném. De ne rólam fecsegjünk. Jonas, olvasd nekünk mesét. A karácsony előtti éjjelen. Ezt mindig anya olvasta fel, emlékszel? És apu mindig csokis cukorpálcákat csempészett be. Igen, mit is mondtatok? Apu mindig csokis cukorpálcákat csempészett be. Ezt mindig anya olvasta fel. Képzeljétek, az én anyukám is pont ezt csinálta. Várjatok, kezdjük újra. A karácsony előtti éjjelen, mikor az egész ház elpihen, nem moccan semmi, még egy egér sem. A harisnyát a kéményre akaszt fel, mert Szent Miklós este ott jön el. A gyerekek ágyukban alszanak, miközben cukorkákról álmodoznak. Gyerekek, zseniálisak vagytok! Oh, köszönöm! Lord is gone. Save her king. Let every heart. Szia, Justin, valami fontosat szeretnék mondani. 10 perc múlva ott vagyok. Jó, rendben. Szia! Szia! Bocsi, van egy ötletem a Donner megbízáshoz. Elég későre jár. Azt kérdezted, tudok-e varázsolni? Hadd próbáljam meg. Jól van, figyelek. A kulcs szó karácsony. Ez túl nyilvánvaló, nem? Gondolj bele! A Danny Donner nem csak a csokoládéról szól, hanem a gyerekkori karácsonyi emlékekről is. Mindenkiben ott él az elmúlt karácsonyok különös varázsa. A várakozás, az öröm, a szeretet, és minden falat Donner csokoládéval ezek a kedves emlékek újra és újra felelevenednek. Hű, ez nagyon ütős. Mi is volt az első, amit mondtál? Emlékek? Aztán?
fenében voltál? Egyfolytában hívtalak, nem válogatod meg Donert. De megvan a nagy ötlet. Kitekerem a nyakad. Azon dolgoztam. Mi már napok óta dolgozunk a nagy ötleten. Tudom, de ez a nyerő. Bíz bennem. 3,5 percet késett. Tudom és sajnálom, de ilyen a közlekedés. Los Angelesben 8 kilométer 45 percbe telik, már tudhatná. Kevesebb idő alatt jutok el Elefánthát a Johannesburg határától a belvárosáig, mint itt kocsival San Fernandóból Beverly Hillsbe. Ezért utálok idejönni, csak akkor teszem, ha feltétlenül muszáj. De elég a csevegésből, az érdekel, hogy a maguk cége hogyan tudna eladni több csokoládét. A Danny Doner nem csak a csokiról szól. Ha, akkor végeztünk. Hanem a Danny Doner a gyerekkori karácsonyi emlékekről is szól. Mindenkiben, kicsikben és nagyokban. Ott él bennük az elmúlt karácsonyok különös varázsa. A várakozás, az öröm, a szeretet, és minden falat Danny Doner csokoládéval. Ezek a kedves emlékek újra és újra felelevenednek, társulva egy időtlen verssel, amit mind ismerünk. Egy verssel? Tetszik, szeretem a verseket. Jól van, hallgatom. Folytassa. Az emberek újra átélhetik a varázsát a gyerekkoruknak, és meg akarják osztani élményeiket a gyerekeikkel. Érdekes koncepció, de hogyan gondolja ezt kivitelezni? Egy kis kreativitással. A karácsony előtti éjjelen, amikor az egész ház elpihen, nem moccan semmi, még egy egér sem. Akaszt fel harisnyát gondosan estére, mert a Mikulás Doner-féle csokival lep meg téged. A gyerekek ágyukban alszanak, miközben Danny Doner-féle cukorpálcákkal kacagnak. Ennyi? Ennyi. Nagyon tetszik. Tökéletes jövő karácsonyra. Lásson neki a Valentin napnak. Maguké a megbízás. Te jó ég! Megcsináltam, és jól csináltam. És nagyon ügyesen csináltad. Páros lábban rúgnálak ki, ha nem így lenne. Komolyan mondom. Nagyon köszönöm. Hihetetlen, hogy Justin mindenkit lenyűgözött az ötletemmel. De ez volt a cél, nem de? Megmenteni Donert és a cégét. Igen, de nem gondoltam, hogy beválik. Akkor most örülnöd kéne. Ez azt bizonyítja, hogy a kisúlyadban van a szakma. Rácáfoltál Samanthára. No, de mi lesz velem? Még mindig csak dadus vagyok. Ja, hogy ezért csináltad? Önmagadért? Nem. Talán. Nem tudom. Akkor ideje végig gondolni. Tudod, gondolkodtam. Szeretném, ha elkísérnél a céges karácsonyi bulira. De mi lesz Samantha szabályával, hogy nem keverjük a munkát a magánélettel? Most húztam ki a lekvárból a céget, majd túléli. Amúgy is, a munka mióta magánélet. De akkor is tudod, hogy mennyire a szabályok megszállottja. Nem akarsz velem jönni? Dehogy nem. Akkor 8-ra érted megyek. Jut eszembe, előtte lesz egy megbeszélésem. Találkozzunk a partin. Nekem úgyis jó. Jó van. Most megyek, veszek kólát meg perecet. Te mit kérsz? Ugyanezt. Remek. Neked elment az eszed? Nem Samantha gyerekeit kell gardíroznod a partin. Csak nem hallgatóztál, kedves barátnőm. Egy kicsit. Egyszerre kell, hogy legyek tanácsadó és barátnő, és Justin kísérője, és dadós Samantha gyerekeinek. Ha Justin megtudja, hogy végig hazudtál neki, nem fog megbocsátani. Vége van. Ha Samantha megtudja, hogy titokban Justinnal járok, és tőlem valók az ötletek, Isten tudja, mit tesz. Ez volt az utolsó, hogy beprotezsáltalak. Tűnj innen, jön Justin! Christmas lights are twinkling and the glistening snow has fallen. Na, srácok, kezdődik az inkognitó hadművelet. Bemegyek. Megvártok a bárpultnál. Ha nem érek vissza éjfélre, égessétek el a harisnyámat. Sok sikert! Ne felejtjétek, őrszemek vagytok. Állandóan tartsátok szemmel anyát. Sok sikert, Ellie. Köszi.
Megnyúztam a rinocéroszt, és ennyi volt. Az utolsó pillanatig rezzenéstelen arccal ült, aztán kibökte, hogy miénk a munka. Oda nézzetek! Mi csak ki van itt? Szia, hercegnőm! Hello, hercegem! Hello! Ő Jeff és Peter. Sziasztok! Hogy vagytok? Jó estét kívánok! És Jackie. Elegáns vagy. Menjetek csak, egyetek valamit. Ott találtok vegetáriánus asztalt, kóstoljátok meg. Brokkoli, sárgarépa, zeller. Ellie! Bemutatnám az uraknak. Ő Jeff a könyvelésről, Miss Ellie Leeds a dadusom. Nagyon örvendek. Én is örülök. És Peter az adminisztrációról. Nagyon örülök. Üdvözlöm. Justin itt van már? Még nincs. Elegánsan késik, mint mindig. Meg is érkezett. Justin! Hello! Ki kell mennem a most. Várjon, szeretném bemutatni valakinek. Ő a naphőse. Justin LaRose, Miss Ellie Leeds. Megtiszteltetés. Nagyon örvendek. Ó, elnézést, egy pillanat. Minden rendben? Igen, nem, el kell mondanom valamit. Mit? Igazából nem vagyok. Hallottuk, hogy megnyerted Donert. A szép munka. Igen. Ismeritek Elit? Ő is Samanthának dolgozik. Igen, ő Samantha. Jeff és Peter a könyvelésről és az adminisztrációról. Mi újság ezeken a frontokon? Jól mulattok? Elnézést, egy pillanatra ki kell mennem. Általában nincsenek mentális zavarai. Hölgyeim és uraim, utazzunk egy kicsit vissza az időben. Abba a korban, amikor Danny Donner még kisfiú volt. Olyan kisfiú, aki imádta a csokoládét. Legfőképpen karácsonykor, és éppen akkoriban történt, hogy a kis Dannynek volt egy nagy álma. Az, hogy ő gyártja majd a legjobb csokit az egész világon. A környezetem kigúnyolt. Kinevettek. Van, aki szerint az álmodozók úgy élnek a földön, hogy a fellegekben járnak. Én azt mondtam, inkább járjunk a fellegekben álmodozva, mint két lábbal a földön, de alva járva. Megragadnám az alkalmat, hogy bemutassam az úriembert, akinek az ötlete felidézte a gyerekkorom emlékeit. Justin LaRose, jöjjön csak, jöjjön, mondjon pár szót. Köszönöm. Elég váratlanul ért. Amióta itt dolgozom, mindig azon voltam, hogy dinamikus ötletekkel álljak elő. És mind azon vagyunk. És amikor sarokba szorítanak minket, mindig mélyre ásunk. Férfiasan bevallom, meggyúlt a bajom azzal, hogy rátaláljak a nagy ötletre, Donnernek. De aztán történt valami. Megismertem egy gyönyörű lányt, aki nem csak a szívemet nyerte el, de az ő fejéből pattant ki, amire az ötletem épült. Szóval igazából minden dicséret őt illeti. A tanácsadót, aki már egy ideje a cégünknél dolgozik, a New York irodában. Ellie Leeds. Ellie, hol vagy, Ellie? Nem tudom, hogy hová tűnt, de mindenkinek kellemes karácsonyt, boldog Hanukát és jó mulatást. Joy to the world, the Lord has come. Let earth receive her King. Ellie, hová mész? Én hazaviszem a gyerekeket, nem érzem jól magam. Komolyan? Rosszul vagy? Igen, én... Szia, Samantha. Szóval ti ketten találkozgattok a hátam mögött? Igen. És sajnálom, Samantha, el akartam mondani, hogy... Justin, nézd, csak mert én azt vallom, hogy ne keverjük a munkát a magánélettel, neked nem kell így tenned. Sosem lehet tudni, hogy kit és mikor talál el ámornyila. De mielőtt komolyra fordulna a dolog, jobb, ha tudod, hogy Miss Leeds sosem dolgozott itt tanácsadóként. Te meg miről beszélsz? Mondja el. Én... a dadusa vagyok. Hogy? Tessék, igaz ez? Jonas, Jackie, visszamegyünk a partira. Ja, és Miss Leeds, holnaptól nem kell jönnie dolgozni. Ki van rúgva?
Végig hazudtál nekem. Sajnálom, el akartam mondani, csak... Miss Leeds, tudom, min megy keresztül. Ne hagyja elmenni. Justin! Várj! Minden rendben? Mario? Igen. Oké. The way of the world, so live in the Nos, bizonyára ez az én szerencsenapom. Jó napot, a málnásfánkos fickó. Igen, de egyébként úgy ismernek, Justin LaRose. Ellie Leeds, akit úgy ismernek, hogy Ellie Leeds. Én még sosem találkoztam hozzád fogható lánnyal, és nem értem, hogy lehetsz ilyen tökéletes. Még fent vagy? Igen. Hiányzik Ellie. Ő volt a legjobb dadus, aki valaha velünk volt. Nem is értem, hogy anya miért rúgta ki őt. Mindenkin csak segített. Személy dolog ilyet tenni pont karácsonykor. Reggeli! Palacsinta? Igen. Régen ez volt a kedvencetek. De nem egészségtelen? Gyere, nyitva van! Szép jó napot! Mi történt? Mindenki aggódik, hogy nem jöttél be reggel az irodába. Mert változtatások jönnek. Fantasztikus, de attól még kérem az aláírásod a Donner megbízás aktáihoz. Akkor mondjam meg odabent, hogy ma már ne is számítsanak rád. Igen, nyugodtan. Majd megbeszéljük a karácsonyi partin. Karácsonyi parti? Partit rendezünk? Igen. Úgy gondoltam, hogy nem igazi a karácsony, ha nem tartunk partit. Mint régen, tudjátok. És apa is itt lesz? Igen, apa is itt lesz. Ebben nem vagyok biztos. Szörnyen nézel ki. Kösz szépen, de jól vagyok. Rád fér egy kis palacsinta. Anyukátok tényleg palacsintával kínált? És jössz a karácsonyi partinkra? Ki nem hagynám. Hozol magaddal kísérőt? Elit? Nem hinném, nem. Olyan jó lenne találkozni vele. Igen, jó lenne újra látni. Srácok, később majd még beszélünk. Jól van. Oké. Szia, Samantha. Szia, Justin. Oh! Majd elfelejtettem. Desszert. De még be se fejeztük a reggelit. Ma fordított nap van. Vagyis minden visszafelé. Akkor ennyi? Összepakolsz és visszamész Ohioba? Már meghirdettem a házat. Most, hogy nincs állásom, nem telik a hiteltörlesztésre. De te soha nem adod fel. Végre találtam egy fiút, aki fontos nekem, de most már gyűlöl. Sosem kellett volna hazudnom neki. Mindent elszúrtam. Hazaköltözöm. Halló? Én vagyok Jackie.
Jackie, csak nincs valami baj. Minden rendben van, de anya kérte, hogy adjak át egy nagyon fontos üzenetet. Anya kérte, tényleg? Meghívunk a ma esti karácsonyi partinkra. Karácsonyi parti? Mondj igen. Nem is tudom, én elköltözöm a városból. Léci, anya nagyon szeretné, ha eljönnél. Meglátom, mit tehetek. Jó, akkor várunk. Meghibbantál? Itt az esély, hogy helyrehozd a dolgokat. Nem mehetek el oda. Elé, te félsz. Ne hülyéskedj. Hogy is szól az az aranyköpés, amivel mindig előhozakodsz? Nem baj, ha félsz, amíg a bátorságot győzedelmeskedik felette. Samantha nyilván bocsánatot szeretne kérni. El kell menned. Nem tudok a szemébe nézni. Annyira megalázó. Justin is ott lesz. Ő az, aki miatt semmiképp sem mehetek el. Bárki követhet el hibát, csak kér tőle bocsánatot. Ha szívből jön, akkor megbocsát. Nem fog menni. Te tudod. Boldog karácsonyt. Egy szépségnapot kapsz tőlem. Hiányozni fogsz, Tina. Öltöz jó melegen. Jéghideg van Ohio-ban. Segítsek? Az jó lesz. Ja, Istenem! Manók vannak itt, a házunkat megszállták a manók! Szia, gyönyörű! Szia, anya! De aranyosak vagytok. Te jó Isten, de jó, hogy végre megismerhetlek. Az öröm. Nagyon szép a házatok. Emlékszel Hanára? Köszönjük a meghívást. Hogy vagy? Elnézést. Sziasztok! Vegyetek sütit. Valaki adjon nekik sütit. Szia! Boldog karácsonyt! Boldog karácsony, Justin. Szóval most csak képzelődöm, vagy te valóban ünnepi hangulatban vagy? Csak képzelődsz. Gondoltam. Köszönöm, hogy eljöttél. Köszönöm, hogy meghívtál. Figyelj csak, én tudom, hogy nem mondom túl gyakran, de nagyon büszke vagyok rád. Ez sokat jelent nekem, főleg tőled. Köszönöm, hogy itt vagy. Ismered a szomszédaimat, édessteinéket? Boldog karácsony! Szia, Bon, szia, drágám, hogy vagy? Harry, ő az én jobb kezem. Boldog és az én. karácsony! Micsoda jelenség. Nagyon örülök. Ez a dekoráció nagyszerű. Köszönjük, elnézést, megint csöngettek. Menj csak. Samantha jó szomszéd. Jó estét, Samantha. Elé, maga mit keres itt? Meghívott engem. Jackie. Akkor tévedés történt. De mielőtt elmennék, szeretném megragadni az esélyt, hogy bocsánatot kérjek. Nézd elé. Maga megszegte a házam minden szabályát. Az irodám minden szabályát, és mindezeken felül még hazudott is róla. Az igazság az, hogy maga megmentette a cégemet. Köszönöm. Köszönöm az elismerést. Karácsony van, tartson velünk. Várjál még, ne egyél sokszor kell. Majd vacsiltál. Nagyon örülök neki. Kértek még sütét? Kóstold meg, nagyon finom lett. Igen. Az idén először azt hiszem. Boldog karácsonyt. Boldog karácsonyt. Justin, nincsenek rá szavak, hogy mennyire sajnálom, hogy becsaptalak. Apró fülentésnek indult. De aztán egyik dolog jött a másik után, és én megtanultam, hogy nem létezik olyan, hogy apró füllentés. Komolyan azt hitted, hogy zavarna, hogy dadus vagy? Igen, azt. Jól menő, kreatív igazgató vagy. Azt hittem, többet akarsz. Én csak téged akartalak. Nem számít, mit dolgozol. Ráadásul 25 éves koromig az unokahúgaimra vigyáztam, így volt pénzem fősulira. Ez nem lehet igaz. Így van, hazudtam. De most már kvittek vagyunk. Újra kezdhetnénk. Ellie Leeds vagyok. Jelenleg munkanélküli. Én pedig Justin LaRose. Nagyon örvendek. Nézzétek, hol álltok!
kitette azt oda? Szia, drágám! Szia! Annyira hiányoztam. Te is hiányoztál. Hogy itthon vagy? Nem is hittem, hogy hazajössz. Én sem, de kaptam egy e-mailt, hogy te és a gyerekek nem tudtok nélkülem karácsonyozni. Milyen e-mailt? Tudod, mire jöttem rá, amíg oda voltam? Hogy a család sokkal fontosabb, mint a vállalat. Vagy bármi más. Annyira örülök, hogy köztünk vagy. Ja, és még valami. Nem is tudom, de a Mikulás ezt hagyta odakint. Nézzétek csak. Kis kutya! Milyen édes! Ezt komolyan gondoltam. Imázni való, nem? Maga biztos Ellie Leeds. Boldog karácsony. Boldog karácsony, Mr. Ryland. Kérem, szólítson Kárnak. Gratulálok a Donner megbízáshoz. Hősként emlegetnek a New York-i irodában. Köszönöm. Szóval partit adsz? Valahogy nem volt igazi a karácsony. Igen? És most már az? Hadd vegyem fel én is, gyere! Mi legyen a neve? Olyan döntést hoztam, amit mindkettőtökkel meg akarok beszélni. Kiveszek egy év szabadságot. Több időt akarok a családommal tölteni. Eli, felnyitottad a szemem, hogy milyen anya is voltam, és segítettél rájönni, hogy milyen anya akarok lenni. Köszönöm. Szívesen. De nem szeretném létszámhiányban hagyni az ügynökséget. Egyszer azt mondtam, hogy a reklámszakma nem neked való, de tévedtem. Szóval, mivel Justin rövidesen a helyemre fog ülni... Valóban? Kell valaki, aki átveszi az ő pozícióját. Megtisztelnél, ha elfogadnád. Donnerrel már megbeszéltem. Remek ötletnek tartja. De mi lesz a szabályoddal? Rájöttem, hogy a kivétel erősíti a szabályt. Köszönöm. És elfogadom. Szóval áldásom rátok. Boldog karácsonyt! Magyar hangok. Zakariás Éva, Koller Virág, Berec Kristóf Uwe, Bognár Anna, Cvetkó Sándor, Csifó Dorina, Előd Álmos, Bálint Adrien, Szatmári Attila, Botár Endre. Magyar szöveg dr. Halász Blanka, hangmérnök Horváth G. Zoltán, vágó Ádám Gyöngyi, gyártásvezető Masol Ildikó, szinkronrendező Berzsenyi Zoltán. A szinkront a Paramount Picture megbízásából a Masterfilm Digitál készítette. Produkciós vezető Jávor Barbara. Christmas this year.
was he ready for Christmas?